Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobile Arena YouTube csatornája, és végre megint porszívónk van, méghozzá egy Dreamy modell, ami az L50 Ultra AE nevet viseli, ahol az AE az az Extended Armot jelenti, ami már az L40-nél is így volt, viszont hát az mindenképp egy változás, hogy ez már nem csak a mopokat tudja kinyújtani oldalra, hanem ugye a körkefét is. De ezzel kicsit előre szaladtam. Ugye azt gondolnád, hogy amikor egy L40 Ultra AE után kijön egy L50 Ultra AE, az azt jelenti, hogy megtartják az előző modell funkcionalitását, és adnak hozzá ezt-azt annak érdekében, hogy érezzed, hogy előrelépés történt. És első blikre egyébként ez így is történt, de az ördög a részletekben rejlik, és van olyan dolog, ami eltűnt ebből a gépből, miközben az elődben benne volt, és ennek én specifikusan egyáltalán nem tudok örülni, de megint előre szaladtam. Kezdjük azzal, hogy ez a gép jelenleg Magyarországon 200 000 forintba kerül, ami egyébként nem egy rossz ár, mert a tavalyi L40 Ultra AE az még mindig piacon van, és az 185 000 forint körül mozog, szóval viszonylag kicsi a különbség a két masina között, ezért aztán hát gondolhatnád, hogy érdemes megvenni az újat, de várd meg, míg végigmondom ezt a videót, mert akkor lehet, hogy átgondolod ezt a döntésedet. Na, viszont, ugye a tavalyi évben az egyik legkelendőbb porszívó Magyarországon az mindenképp az L40 Ultra AE volt, az a videó, amit arról készítettem, rendkívül sok megtekintést kapott, annak a fórumában, a kommentmezőjében nagyon sok hozzászólás érkezett, tehát ez egy népszerű modell, és azért is tudom, hogy ez nem megalapozatlan, mert azt az L40 Ultra AE-t, ami itt volt ebben a videóban, azt a mai napig használjuk, és minden gond nélkül működik, és mindenki rendkívül meg van vele elégedve, szóval én is nagy reményekkel vártam az L50 Ultra AE-t. Ránézésre ugye nincs nagy eltérés, ugye most is van egy jókora dokkolónk, aminek a tetejéből ki tudom venni a tisztavizes tartályt, ami 4,5 literes, természetesen van egy szennyes vizes tartálya is, ami 4 literes, úgyhogy ezek a szokásos módon vannak elhelyezve, és ezt a panelt is le tudom szedni innen a dokkoló elejéről, és akkor látjátok, hogy alatta van egy porzsák, az gyárilag benne van, adnak hozzá még egyet, illetve van itt egy ilyen tartály, egy cartridge, aminek a tetejébe pedig be lehet önteni azt a tisztító folyadékot, amit a Dreamy egyébként egy tégelyt, egy flakont mellékel is a porszívóhoz, szóval ebből sincsen probléma, ezt ugye ő automatikusan adagolja bele a vízbe akkor, amikor zajlik a működtetés. Na, van még egy újdonság a dokkolóban, elveszem innen magát a porszívót, ezzel megijesztem a kutyát, de a dokkolóban ugye megváltozott az a panel, amin keresztül ugye a koszos vizet intézi, meg a mopoknak a tisztítását, és most csak ezt a részét tudod kivenni a dokkoló aljának, amiben ugye látod, bár van is nekem némi szennyeződésem, de alapvetően ez az a rész, ahol ugye a koszos vizet begyűjti, vagy lemegy a kvázi saját csatornájába a dokkolónak, és ez egy ilyen szűrőbetét, ezt a szűrőbetétet kell mindösszesen tisztítanod, és magát ezt a nagy műanyag platnit, amin egyébként a mopok mosása történik, hát sokkal ritkábban kell majd takarítani, ez egy ilyen átalakítás, és mindenképpen örömteli, úgyhogy ez okvetlen egy pozitívum, és akkor eljött az idő, hogy foglalkozunk magával a géppel. Na most ránézésre ez ugye nem sokba különbözik az előző modelltől, ez azt jelenti, hogy ez most is egy jó nagy tányér, akárcsak a korábbi modell, ilyen 37-38 cm-es az átmérője, és mint látjátok, most is van a tetején egy lövegtorony, amiben ugye a lidár üldögél, és ez továbbra sem húzza le magától. Ez a funkció, hogy a lidárt le tudja tolni, ez a drágább gépek kiváltsága. Ha itt felnyitom ezt a panelt, akkor hát ott sincs nagy meglepetés. Most is azt látjátok, hogy benne van ugye a portartály, hogyha szeretnéd manuálisan üriteni, vagy esetleg eltömödött és muszáj, illetve van egy QR kód, annak a beolvasásával tudod hozzáadni a porszívót a Dreamy Home alkalmazáshoz, ami egyébként egy szögegyszerű művelet, az a fontos paramétere van, hogy mindenképpen 2,4 GHz-es Wi-Fi-re kell rárakni, mert az 5 GHz-es hálózatokon nem működik. Ezt lehet emiatt haragudni sok okosotthon gyártóra, de a helyzet az, hogy azért nem működik 5 GHz-en, mert a 2,4 GHz-nek jobbak a terjedési sajátosságai, és ezért jobban be lehet vele fedni egy lakást, szóval általában minden ilyen okosotthonos berendezés a 2,4 GHz-en működik. Jó. Ha szemből nézed a gépet, akkor azt látod, hogy a kialakítását tekintve nagyon hasonló az előző modellhez, vagyis van rajta egy kamera, meg van rajta valami egyéb érzékelő is, és itt van az óriási különbség az L40 Ultrahoz képest, ebben ugyanis nem egy RGB kamera van, tehát nem egy ilyen hagyományosnak tekintető kamera, hanem ez a kamera, ez igazából egy infra kamera, vagy mondhatnánk azt is, hogy olyan, mint egy éjjellátó kamera,
ami úgy működik, hogy itt ez a felső rész kibocsát magából infravörös fényeket, és a visszaverődéseket érzékeli ez a kamera, az alapján van egy körülbelüli képe arról, hogy éppen mi van előtte, és ezt segíti a navigációhoz, hogyha ugye olyan dolgokat kell megközelíteni, vagy olyan dolgok jönnek szembe, amelyek a LiDAR síkja alá esnek. Na most, és most rá is térnék erre, hogy ez mit jelent. A problémám ezzel az, hogy az RGB kamera, amit az elődmodell használt, meg amit egyébként a magasabb kategóriás Dreamy gépek is használnak, amögött van egy AI rendszer, ami segít abban, hogy felismerje maga a porszívó azt, hogy mi van előtte a kamerakép alapján, és ez nagyon jó arra, hogy mondjuk felismer kábeleket, kisebb tárgyakat is tud detektálni, vagy adott esetben például makacsabb szennyeződéseket is felismer a parkettán vagy a szőnyegen, és akkor azokra ugye rámegy külön. Most ezzel az infrás megoldással ezek a funkciók ezek zömmel eltűnnek. Így sem mondom, hogy béna, mert mondjuk, hogyha egy földre dobott kulcsomó jön a porszívó felé, illetve hát a porszívó vagy a kulcsomó felé, akkor az történik, hogy hát attól függ, hogy honnan érkezik a porszívó, de alapvetően észreveszi, de van, amikor simán átgyalogol rajta, és ugyanez van a kábelekkel is, hogy van, amit észrevesz, de abszolút benne van a pakliba, hogy magára csavarja, velem is előfordult, szóval egyáltalán nem olyan az akadály elkerülése aprólékossági szempontból, mint amilyen az L40 Ultrának volt. Jó, ha alulról nézed a gépet, akkor nincs nagy meglepetés, van két forgómop, ezek ugye lecsatolhatóak egy mágnessel. Mop pads removed. És akkor be is mondja, meg vissza is lehet őket tenni simán. Mop pads installed. Itt ugye az a lényeg, hogy a drágább masinák azok maguktól lecsatolják ezeket a moppokat, és a dokkolóba tudják hagyni. Az L szériában ez nem jellemző tulajdonság a Dreamy-nél, ami azzal jár, hogyha te kifejezetten és kizárólag csak porszívózni szeretnél vele, mert mondjuk nagyon vastagszálú szőnyeged van, akkor hát kénytelen leszel ezt manuálisan leszedni, akkor nem is kínálja fel az alkalmazás azt, hogy tudjál felmosni, hanem csak porszívózás üzemmódban megy. A futómű vagy a felfüggesztés az is olyan, mint tavaly, ez azt jelenti, hogy nincs benne az a ProLeap technológia, amit a Dreamy a komolyabb gépeknél használ, vagyis 2 cm-es küszöb a hivatalos érték, amin át tud menni. A gyakorlatban ez egy picit több, tehát ilyen 2,2-2,3 cm-en átverekszi magát, többszöri nekifutásod, azt meg tudja ugrani. Ha ennél nagyobb küszöbeid vannak, akkor vagy nem ilyen gépet veszel, vagy pedig vásárolsz valahonnan küszöbrámpát, mert ugye a Dreamy térképében ezeket lehet jelölni, és akkor azokat a küszöbrámpákat szemből fogja megközelíteni, hogy ne tolja el akkor, amikor áthalad ezeken az akadályokon. Ami nyilván még fontos, hogy milyen a spirális kefe. Ez ebben a gépben egy trikrát kefe, vagyis egy olyan spirális kefe, amiben van egy kés. Ez ugye azért jó, mert a hosszabb szőr és hajszálakat miközben ugye magára csavarja, el is vágja, és ha elvágta, akkor fel tudja szippantani. Szóval ilyen gubancgátló kefe van benne. Szintén el kell mondjam, hogy az L40 Ultra AE abból a szempontból többet kínált, hogy ott is megvolt ez a Trickrat brush, csak volt mellé egy ilyen sima gumisabb kefe is, aminek elvileg a hatékonysága valamivel jobb a kemény felületeken. Ehhez az L50 Ultrahoz viszont csak ez a Trickrat brush jár, úgyhogy ez is egy pici visszalépésnek számít. Na, ami megmaradt az az 5200 mAh-órás aksi, ezzel nagyjából egy olyan 80-90 percet tud elmenni egy húzamba a gép, és ugye van egy ilyen ökolszabály a takarításhoz, hogy általában robotporszívók egy általános zegzugosságú lakásban, hát 1 perc alatt intéznek el 1 négyzetméter takarítást. Ez most is igaz, ami azt jelenti, hogy egy töltéssel egy 80 négyzetmétert fel tud takarítani. Ha te most megijedtél, hogy úristen, nekem 90 négyzetméteres a lakásom, és mi lesz, akkor egyrészt ne ijedj meg, mert a bútorok ugye lejönnek belőle, meg a különböző tereptárgyak, tehát egy 90 négyzetméteres lakásban a takarítható terület az általában ilyen 65 négyzetméter. Másrészt, ha pedig ennél is nagyobb lakásod van, akkor se aggódjál, mert nyilván az van, hogy amikor már merülőben van, akkor visszamegy a dokkolóhoz, ott elidőzik egy darabig, és utána onnan folytatja a takarítást, ahol abba hagyta. Jó, na, és akkor hogy működik, mi a tapasztalat? Na, először is, maga az alkalmazás az továbbra is szuper, ugye az alkalmazás nyelven magyar, de a porszívó nem tud még magyarul beszélni, csak angolul, meg még egy csomó más nyelven. Az
telepítés tényleg marha egyszerű, és ugye az első telepítéskor, hát ugye miután ezen megvagy, akkor annyi a dolgot, hogy elküldöd egy ilyen hozzávetőleges térképezésre, és akkor körbeszalad a lakásban, nagyjából felméri, hogy mi a helyzet, és akkor utána tudod elindítani az első igazi takarításodat, amit vagy te magad állítasz be, hogy milyen szívóerővel akarod ezt intézni, vagy rábízod arra az AI-ra, aminek az a neve, hogy Clean Genius, és akkor maga a porszívó találja ki, hogy függően attól, hogy milyen kéglid van, mennyi vizet, meg mennyi szívóerőt használjon. Utána elindul, megoldja. Na most ugye nyilván a kérdés a két dolog ilyenkor, hogy milyen a hatékonysága, és hogy milyen az objektum elkerülése. Most hatékonyság szempontjából az van, hogy ennek a gépnek a szívóereje magasabb, mint a tavalyi modellnek, az ugye 19.000 Pascal volt, ez pedig 28.000 Pascal. Ez ugye nem szívóerő, hogyha nagyon ragaszkodunk a fizikai terminológiához, hanem a nyomáskülönbséget jelzi, amit ugye létrehoz a porszívón belül vákum formájában a rendszer, és ami a külső nyomás, és miután ugye ez a nyomáskülönbség fennáll, ezért ugye a por beszívódik a vákum irányába, és ezt jelezzük Pascallal. Szóval, hogy a 28.000 Pascal a sok, nagyon soknak számít, az a csúcskategória szintje, éppen ezért mélyebbről ki tudja szippantani a szőnyegből a szennyeződéseket, tehát ilyen szempontból okvetően van egy fejlődés. A szőnyegkezeléssel meg az a szitu, hogy ugye van rajta egy szőnyegdetektáló, egy ultrahangos megoldás, aminek a segítségével érzi, hogy a szőnyegre téved, olyankor ugye 1 centivel fel tudja emelni a forgómappokat, hogy ne vizezze össze a szőnyeg tetejét, és felkapcsolja a maximális szívóerőt. Viszont amikor már a térkép készen van, akkor érdemes neked manuálisan megmondanod, hogy ténylegesen hol van a szőnyeg, mert ezzel az ultrahangos érzékelővel nem tudja milliméterre pontosan lerakni, de viszont a térkép szerkesztésben meg tudod ezt oldani, de ez azzal is jár, hogyha elmozgatod a szőnyegeket, akkor vagy átmozgatod a térképen belül is utólag a szerkesztés funkciónál, vagy pedig elküldöd egy új térképezésre a gépet, és akkor az új helyeken lesznek már a szőnyegek, de egyszer megjegyzi, utána úgy fog rajta dolgozni, tehát ahol eddig szőnyeg volt és onnan elvitted, ott nem fog felmosni, csak porszívózni, és ahol most szőnyeget tettél, mert eddig nem volt, azt meg fel fogja mosni, szóval ezt manuálisan utána kell kontrollálni, a legtöbb porszívó egyébként így működik, talán a roboroknál láttam olyat, hogy ezt intelligensen kezeli. Amikor a szőnyeg tisztításról beszélünk, akkor még egy dolgot érdemes tudnotok, hogy lehet mondani neki azt, hogy hogyan kezelje a szőnyegeket, kikerülje, átszaladjon rajta felemelt moppokkal, vagy egyáltalán ne is foglalkozzon vele, ezt te állítod be, és amikor készen van a térképed, akkor be tudod állítani, hogy melyik helységet, melyik sorrendben csinálja, azt is be tudod állítani, hogy helységenként mennyi vizet és milyen szívóerőt használjon, szóval, hogy elég jól lehet paraméterezni, sőt, ugye nem csak a küszöbrámpát lehet beállítani a szoftverben, hanem be lehet állítani azt is, hogyha vannak földig érő függönyeid mondjuk nyilászárók előtt, akkor a legtöbb porszívó azokat akadálynak veszi, de a Dreamy-nek meg lehet mondani az alkalmazásában, hogy figyelj, az egy függöny, menjél bele nyugodtan, és mögötte lesz majd az akadály, azt majd leszel szíves észrevenni. Na most, ha már akadályokról beszélünk, akkor ugye itt van ez az infravörös érzékelővel megtámogatott infrakamera. Hát ezzel meg az van, hogy a kisebb dolgokat nem veszi észre, ugyanakkor viszont az L40 Ultra, ha sötét területen dolgozott, akkor fel kellett magának kapcsolni egy extra lámpát, ami megvilágította az előtte álló területet az RGB kamera kapcsán. Erre itten nincsen szükség. Voltak itt zavart, hogy ilyen marha erős fénnyel megy akár éjszaka is a robot, hogy lásson. Szerintem inkább zavarjon és legyen jobb az objektum elkerülése, mintsem, hogy erre az infrára cseréljük le. Szóval ez számomra egy kicsit szomorú. Amikor pedig visszamegy, vége a takarításnak és visszamegy, akkor ugye ürít a porzsákba, az kb. 90-100 napig jó az a porzsák, kiteszi a vizet magából, a szennyes vizet, ha kell, akkor fölveszi a friss vizet. Nekem az a tapasztalatom, hogy egy átlagos lakásban, egy 60-70 négyzetméteres lakásban, szőnyeggel, felmosással kb. 3 kör tud menni egy adagnyi vízzel, aztán majd leszel szíves cserélni. De ami viszont szintén fejlődés az előthöz képest, hogy most már a felmosó tappancsokat 100 Celsius fokos vízben is fel tudja mosni, ami azért nagyon kellemes, mert az ugye hát valamennyire antibakteriális is. Úgyhogy ezeket kell róla tudni. És miután ezt most mind elmondtam, nyilván van itt egy óriási kérdés, érdemes-e 15-20 ezer forinttal drágábban megvenni az L50 Ultrát az L40 Ultra helyett, ami még mindig piacon van, mert az a tavalyi év egyik slágerterméke volt, és az 250-en nyitott, most már csak 185, szóval szépen zuhant az ára, és azt mondom nektek, hogy ha olyan kégliben éltek, ahol sokszor van az, hogy ez az a földön marad, kutyajáték például, vagy kábelek, vagy egyéb ilyen dolgok,
akkor én azt gondolom, hogy az RGB kamerás L40 Ultra ügyesebben kerüli ki az akadályokat. Ha nem ilyen a lakásod, viszont mondjuk van hosszú szálú szőnyeged, meg kutyaszőröd, akkor lehet, hogy jobban jársz az L50 Ultrával, aminek a szívóereje jelentősen magasabb, mint a tavalyi modellé, cserébe viszont objektum elkerülésben nem annyira ügyes, úgyhogy ez egy ilyen dilemma. Ha pedig ugye szeretnél magasabb szívóerőt és az objektum elkerülés is fontos az álmodra, akkor most idén már nem csak Ultra AE néven vannak L50 porszívók, hanem van az L50S Ultra meg Pro, és a Pro modellek azok RGB kamerával rendelkeznek, és nyilván valamivel drágább van, de van olyan, ami már 30 000 Pascal tud, és rajta van ugye a kamera is, szóval, hogyha ez a vágyad, akkor egy picit a mélyebben a pénztárcába kell nyúlni, és akkor kapsz olyan gépet is. Csak akkor meg már nagyon közel van az X50 Ultra, ami a tavalyi csúcsmodell, ami szintén nagyon sokat tud, és az is körülbelül annyiba kerül, tehát kicsit olyan most már a Dreaminek is a modell frissítése, mint egy telefonos cégé, mint mondjuk a Samsungé, meg a Xiaomi aztán pláne, hogy a tavalyi meg az idei gépek eléggé egymásra csúsznak, szignifikáns különbségekből már nagyon kevés adódik, tehát lehet, hogy egy tavalyi csúcskategóriás valami az jobb választás idén, mint egy friss középkategóriás masina, és én az L50 Ultra AE-nél tipikusan ebben az érzetben vagyok, szóval ha rajtam múlna, vagy ha nekem kéne a középkategóriába gépet vennem, akkor lehet, hogy én az L40 Ultra AE-t választanám. Az is egy remek masina. Ennyi fért ebbe a videóba, remélem, hogy hasznos tudott lenni. Ha úgy érzed, hogy nem volt haszontalan és néznél még hasonlókat, de valamilyen ismeretlen oknál fogva még nem vagy feliratkozva, de akkor itt az óriási lehetőség a megnyomni a körülöttem elhelyezkedő gombok közül a megfelelőt, és akkor nem fogsz lemaradni a későbben érkező tartalmakról sem. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor mi a Csutkával nagyon szépen köszönjük a belénk vetett bizalmat és a kitüntető figyelmet. Találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!